De nekem van? Akkor gyújtsd. Nekem is volt, igen, Itt van, Orci! Hát miért akarom meggyújtani? Na. Hopp. Meggyújtottam! Futás! Al Capone. Al Capone azért oda basz. Öngyújtó. Kinek? Évi! Én gyújthatom be. Most gyújtottam ilyet. Még csak most van éjfél, na mindegy. Most. Ennyi? Még van, bazd meg? Még egy azon. Ami ott van, Ki akar még meggyújtani? Né. Gyere. Várj, ezt akarom én. Hogy? Kezem között itt. Gyújtsd meg, aztán majd előtt tartod. Futás! Hopp! Nem rossz. Engedd le az aljára. Hát lent van. Ki akar gyújtani? Itt van. Az ide. Kézigránát? Az kézigránát. Bazd át az almájuk. Már megint az ujjam. Hopp! Ajjajjaj. Megérsz a zádorral is. Milyen zádorral? Zádorral. Az eget vagy. Ez a rászólhetnék magadat, Na, ennyi? Aha. Akkor bujék! Köszi bujék! Daaaaaaag!